Sziasztok, Gergő vagyok, és ez itt a Top 5 ingyenes Android applikáció januári kiadása. A MacroDroid egy feladat automatizáló és konfigurációs alkalmazás, mely a használhatóságra épül. Néhány példa. Bekapcsolja a Wi-Fi-t, ha elindítasz egy bizonyos applikációt, és ha kilépsz belőle, akkor ki is kapcsolja. Ha merül a telefonod, automatikusan kikapcsolja az akkumulátort használó appokat, Wi-Fi-t, Bluetooth-ot, stb. A Snapseed a Google saját fejlesztésű fotószerkesztő alkalmazása. 25 eszköz és szűrő közül választhatsz, például fehér egyensúly, evel korrigálhatod a színeket, életlenítés, ragyogás. A Klimendo egy időjárás alkalmazás, és statisztikailag a legvalószínűbb előrejelzést nyújtja. A szószoros értelmében 10.000 időjárás alkalmazás közül lehet választani, így pontosabb az időjárás előrejelzés, mint más alkalmazásokban. A Quick videószerkesztő alkalmazással csak pár érintéssel fantasztikus videókat készíthetsz, automatikusan megvágja a már felvett videót és zenét rak alá. Nem csak videókat szerkeszthetsz vele, különleges klippeket készíthetsz fotók felhasználásával is, és ez még csak a kezdet. És íme a Varrox, egy felhő alapú háttérkép alkalmazás. Te is érezted valaha, hogy milyen nehéz megfelelő háttérképet választanod, vagy lecserélned azt, hogy nem kapod a megfelelőt? A Varroxba 2K, QHD vagy Ultra HD felbontású képek közül választhatsz, evel az alkalmazással megtalálod a neked megfelelő háttérképet az okostelefonodra. Köszönöm, hogy végignéztétek a videót, és hogyha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornánkra, és remélem, hogy a következő videóban találkozunk.